évente havonta van ilyen úgynevezett fényfüggöny. Most azért lehetett látni Magyarországon is, mert volt egy nagyon erős napkitörés a hétvégén, és a napból érkező részecskék összeütköztek a Föld atmoszférájában lévő részecskékkel. A sarki fény Tápiószecsőn tegnap este. Lényegében egy fényfüggöny pirosas-vöröses színben. De nem csak mozgókép készült, hanem rengeteg fénykép is a nagyon különös jelenségről, Győrtől egészen Derecskéig. Itt vannak a fényképek, amelyeket az internetre töltöttek fel a fotósok. Egyikük, Horváth Attila Róbert, amatőr csillagász Győrben, tegnap délután tudta meg, hogy valószínűleg este látni lehet Magyarországon a sarki fényt. Na és akkor gondoltam, hogy akkor üljünk autóba és menjünk ki a legközelebbi, legkevésbé fényszennyezett részre, a Gyirmóti horgászfalu melletti töltésre, és hát Kisvártatra sikerült is lefényképezni. Tehát a zöldet azt erőteljesebben lehetett látni a horizont fölött, és fölötte ilyen nagyon halvány piros csóvákat. Itt látható a úgynevezett állati fény, és ugye itt ez a piros derengés, ez a sarki fény. Kis Csongor az ország másik felén, Derecskén biciklizett éppen hazafelé tegnap este, és ahogy szokott, fényképezte a csillagokat, a csillagképeket. Amikor visszanézte